Szeretettel köszöntök mindenkit. Spárga lesz spagettival. Itt már látható, hogy a fehér spárgát szépen megtisztítottam. Erről van több videóm is, úgyhogy ezt nem mutatom meg. És itt ezeket már negyedére elvagdostam. Tehát, hogy mindjárt megpróbálom megmutatni, mondjuk egy kisebbet. Tehát, hogy itt így, és még egyszer félbe, így. A nagyobbakat először félbe, aztán megint félbe, és ha sikerül, akkor megint félbe. Tehát, hogy ilyen csíkokat kapjak. Így. Így. Tehát akkor szépen az egészet így földaraboltam. Spagetti tészta, 2 gereszt fokhagyma, egy kis tejföl, tej, pekorinok, sajt, vaj. Hamarosan kezdünk. Miközben a tészta fő, előkészítem a spárgát. 2 gereszt fokhagymát csak itt simán feldaraboltam, és egy kevés vajon, olívaolajjal megpirítom. Nem nagyon, csak egy picit. És az előkészített spárgát itt simán ráteszem. Picit meggrillezem. A spárgát grillezem. Borsozom. Csili-pehely. Pici. És só. A tészta föl. A tésztavízből egy kicsit teszek rá, hogy puhuljon teljesen. Addig főzzük, grillezzük, amíg így hajlik, mert a tésztával együtt fog hajlani. Csinálok egy kis helyet a lisztnek. Öntök hozzá még egy kis olívaolajat. Ide. És teszek hozzá egy teáskanál lisztet. Ez edényspórolás, mosogatás spórolás, hogy egy edénybe készítem el. Egy picit, még egy pici lisztet így. Picit pirítom. És akkor felöntöm tejjel. Adok hozzá még egy kis télszitelsajtot a sűrűsége miatt, kis tejet, maradék tej, szépen.
tejföl, kis tésztavíz, és már csak azt kell megvárnom, illetve teszek hozzá még egy kis petrezselymet, szárítottat természetesen. Most már csak azt kell megvárnom, hogy a tészta megfőjön, és készen van. Mutatom a szószt, illetve hát a spárgaszószt, így néz ki, és már csak a tésztával kell összekevernem, és már kész is van. Utolsó simítások jönnek. Összeforgatjuk. Rászórom a pecorino sajtot, és ezzel is egy picit összeforgatom, és már kész is van. Látjátok, tehát a spárga együtt hajladozik a tésztával, tehát majdnem a színük sem elválasztható. Ó, Isten, jó illata van. Szuper. Szuper jó cucc.